Babilon. A megdöbbentő igazság Babilonról. Martin Ailes tanítása. Babilon egy hely. Ugyanakkor a Szentírásban Babilon egy metafora is. Hasonlat. Amely az istentelen világi hatalmi rendszereket jelenti ebben a világban. Babilon felemelkedése és bukása a történelem egyik története. Babilon büszke, lázadó, azt mondja, hogy nincs szüksége Istenre, szégyentelen, megromlott urainak kicsapongásával, kigúnyolja az erényt, megrontja az ártatlanokat, félretolja az igazságot, hatalomtól megszállott. És mi tehetetlennek érezzük magunkat, mert nem lehet megállítani, nem fogják megállítani. Felemelkedik, és felemelkedik, és felemelkedik, és úgy tűnik, hogy minden világi fegyver, amelyet ellene bevetünk, kudarcot vall. Ki fogja megállítani? Ezután a rövid bevezető után szeretnék beszélni erről a témáról, Babilonról. És ahogy hallottátok is a bevezetőben, Babilon egy hely, ahol Dániel próféta is élt. A világ egyik legvirágzóbb birodalmának fővárosa volt. De Babilon birodalma, kormánya és társadalma az egy olyan hely, ahol egy Isten ellenes hatalomrendszer uralkodott. Ezért Babilon a Szentírásban is metaforává vált. Ez egy metafora volt, amelyet olyan helyekre alkalmaztak, ahol ez az Isten ellenes rendszer és kultúra és hatalom megtalálható volt. Például a Szentírás Tírus városát is Babilonnak nevezi, valamint Ninivét is. Péter az ő második levelében Rómára hivatkozik, úgy, mint Babilonra. És persze mindannyian tudjuk, hogy van egy Babilon a Jelenések könyvében is. Én most nem a Jelenések könyvének a Babilonjával akarok foglalkozni, hanem van egy másik Isten ellenes erő, és megtudhatjuk a Szentírásból, hogy milyen is ez. Egy idézetet szeretnék mondani Ken Hamtől, akiről azt mondják, hogy ő megbízható forrás. Minden az egy Mózes könyvével kezdődik 1-től a 11. fejezetig. Még Babilon is. Mert az első Babilon egy Bábel nevű helyen volt. Bábel városa. A Szentírás beszél nekünk erről az első Babilonról. Bábel városáról. És beszél az utolsó Babilonról a Jelenések könyvében. És ezekben a leírásokban számos támpontot találunk, arra nézve, hogy milyen Babilonnak a szelleme. Bábelnél megtudjuk, hogy Babilon büszke. Ez az ő filozófiájának alapító kijelentése. A 11.4-ben azt olvassuk, hogy szerezzünk magunkat nevet, magunknak nevet. Szerezzünk magunknak hírnevet, mondta Bábel népe, mielőtt megalapította volna városát. Hadd kezdjek el azonnal összefüggéseket találni. Érdekes ugye, hogy ma és most a modern és kifinomult város egyik legbefolyásosabb politikai mozgalma, amely a Pride zászlaja alatt maséroz. Pride az a homoszexuálisok felvonulása. A Pride szó büszkeséget jelent. Tehát a Pride a büszkeség zászlaja alatt, amely azt mondja, mint Bábel, felmagasztalom magamat, hogy identitástudatommá tegyem azt, aki vagyok, tehát olyan nagyjá tenni magamat, mint csak lehetséges, hogy a világ e körül forogjon. És azt mondom, hogy büszke vagyok. Akkor is, ha ez ellenkezik azzal, amit Isten mond. És mondott. És itt nem csak a büszkeségről van szó, hanem a következő lépésről, ami a büszkeségből származik, ez pedig a lázadás. És a Bibliából azt is megtudjuk, hogy Babilon lázadó, mert büszkeségében dacolt Istennel. Emlékeztek, hogy közvetlen a bábeli történet előtt mit parancsolt Isten? Azt mondta az embereknek, hogy szélegyenek el a földön. És persze mit felelnek? Azt mondják, nem, nem, nem. Mi ezen a helyen fogunk lakni, és itt fogunk csinálni egy várost, hogy el ne szélegyünk az egész föld színén.
Nehogy szétszóródjunk, itt fogunk maradni. És büszkék lettek arra, hogy fellázadtak Isten ellen, és az ellen, amit Isten mondott nekik. Érdekes, amikor egy kultúra szembeszáll Istennel, így vagy úgy, úgy tesz, mintha magabiztos lenne. De valójában mélyen nagyon is aggodalmas és szorong. És ez Bábelnek egy másik jellemzője, hogy valójában aggodalmas, aggódtak, mert Isten adott egy parancsot, és ha egyszer ők erre azt mondták, hogy nem, szerezzünk hírnevet magunknak, vegyük ki Istent a képből, hirtelen lecsap rájuk a félelem. Félelem fogja el őket, mert kinéztek a nagy, rajtuk kívül álló rossz erők világába, és megfeledkeztek Isten gondviselő segítségéről, az ő biztonságot nyújtó kezéről, és az ő akaratáról, mindent illetően, és így elfelejtették az 1 Mózes 8-nak az ígéretét, mely azt mondja, hogy amíg a föld lesz vetés és aratás, hideg és meleg, nyár és tél, nap és éjszaka meg nem szűnnek. Elfeledték, hogy Isten ezért felelősséget vállalt. És ha elfelejtették, akkor azt mondták, hogy tudjátok mit? A mi erőnkből ez kockázatosnak tűnik. Ha saját erőnkre nézünk, akkor ha szétszóródunk a földön, akkor bajokkal, kockázatokkal és fenyegetésekkel fogunk szembe találkozni. Ezért itt kell maradnunk helyben. Isten nélkül érzékelték a saját gyengeségüket, törékenységüket. Tudjátok, én ma párhuzamot látok a mi társadalmunkban. A probléma most nem azt jelenti, amit Isten parancsolt, hogy széledjenek szét a földön. A mi problémánk azzal a parancsol van, melyet Isten majdnem ugyanazzal a lélegzetvétellel adott, hogy szaporodjunk és sokasodjunk, és töltsük be a földet. Isten soha nem vonta vissza ezt a parancsot. Isten soha nem mondta, na most aztán elég, elég a sokasodásból, elég a szaporodásból. Most álljunk meg. Mi láttuk ezt így, de eltávolítottuk Istent, mert azt mondtuk, hogy magunkat akarjuk naggyá tenni. És hirtelen kezdjük belátni, hogy ez egy kockázat, amelytől függünk, amivel ez a föld biztosan nem tud megbirkózni, mondjuk. Hogy az éghajlati rendszer végzetes lesz a számunkra. Hogy az éghajlatváltozás néhány éven belül elpusztítsa ezt a helyet. A túlnépesedés biztosan tönkretesz minket. Az erőforrások ezt nem fogják tudni elviselni. És vegyük észre, hogy nagyon félünk. És hirtelen itt van ez a probléma Ausztráliában nálunk. Ez egy jelenség. És a gyermekpszichológus elmondja neked, hogy amikor a gyerekek kisétálnak az osztályteremből, természetesen ezekről a szélsőséges éghajlati dolgokról van szó, és bemennek a pszichológus rendelőjébe, akkor nekik egzisztenciális szorongásaik vannak a bolygó jövőjével kapcsolatosan. Félnek. Mellesleg ennek egy része csak politikai dolog, de egy része valódi, ahogy az imént leírtam. A helyzet az, hogy van egy mélyebb aggodalom, ami akkor jön, amikor eltávolítjuk Istent a képből. Minden Babilonban, így fogalmazhatnék, féltik a saját biztonságukat. És ahol ez a jelenség van, ott minden egyes ember több félelemmel van tele, mint bármikor az emberek a nyugati történelemben. Akár hiszitek, akár nem. Tudom, mert a statisztikák azt mutatják, hogy a mostani a legdepresszívebb és legszorongóbb generáció, amelyet a nyugat valaha is látott. Ez nem lep meg engem, mert hogyan is bízhatnál bármiben, ha Isten nem létezik? Hogyan is bízhatnál bármiben, ha minden rajtad függ a te erődön, a te hatalmadon, és azon, hogy képes vagy-e hangosan hirdetni a saját identitásodat, minden mást alárendelve annak. Persze, hogy félsz. Persze, hogy vannak problémák. Persze, hogy Babilon fél. És ha mélyen a bensőnkben, semmiben sem bízunk, bár büszkék vagyunk, de félünk. Egy másik jellemző, amit Bábelről megtudhatunk, hogy Bábel, Babilon versenk Istennel.
Talán azt gondolod, hogy lehet ez? Minden alkalommal, amikor a Biblia megítéli valamelyik babiloni rendszert, akár a Jelenések könyvében, akár Ézsaiásnál, azt hiszem Ézsaiás 14-nél van ez, ahol Isten ítéletet mond Babilon királya ellen, vagy amit Isten mond Nabukodonozornak a Dániel könyvében, a 4. fejezetben, mindezekben a Biblia részekben ugyanazt a nyelvet fogod találni. Azt fogja mondani, Isten azt mondja, a bűneid az egekig érnek, és vagy olyanná tetted magad, mint a mindenható. Mi történik itt Bábelben? Egy tornyot építenek. Büszkeségük és lázadások emlékműveként. És azt akarják, hogy ennek a teteje az eget érje. Ez azt üzeni nekünk, hogy ezek az emberek annyira büszkék és annyira lázadóak, hogy megpróbálnak bejutni Isten joghatóságába. Más szóval olyan dolgokat próbálnak tenni, ami Isten dolga. Hadd magyarázzam meg, mit értek ez alatt. Mi az, ami egyesíti a kritikus faj elméletet, a radikális éghajlatpolitikát, a Pride mozgalmat, az abortuszt, a radikális feminizmust, az eutanáziát, a transzneműséget, és még sok más dolgot, amelyek az aggodalmaink kategóriába tartoznak. A mai ideológiákkal kapcsolatban mi egyesíti ezeket a dolgokat? Mert valami összeköti őket. Azt mondom nektek, hogy mindegyik verseng Isten tekintélyével, mint teremtővel. Mindegyik Isten helyére helyezi az embert, és az ember hatalmi rendszereit, hogy meghatározza, amit Isten már meghatározott. Megpróbáljuk saját erőnkből megtenni ezt. Például, ki határozza meg a házasságot? Isten. Isten azt mondta, hogy egy férfi és egy nő alkotja a házasságot. Egy életre szólóan. Sokkal ezelőtt megváltoztattuk a szexualitást, a házasság állandóságát, a házasság nemi alapjait. Teljesen félretettük Istennek a házasságra vonatkozó parancsait, és a házasság tiszteletére vonatkozó parancsát. Félretettük, megszüntettük. Dacoltunk Istennel. Vagy a másik, ki határozza meg, hány emberi faj létezik? Isten határozza meg ezt. És egy faj van. De lássuk meg, ha egyszer félretesszük Istent, ha megszabadulunk tőle, és megnézzük a külső különbségeinket, azt mondjuk, ó, drágám, több faj is létezik. És most abban a szörnyű helyzetbe kerültünk, ahol azt hisszük, hogy a mi közös emberiségünk annyira korlátolt, hogy valójában képtelenek vagyunk abba hagyni egymás elnyomását. És nincs megoldás. És azt mondom, olvass el bármely könyvet a kritikus fajelméletről, olyan emberekről, mint például Robin DiAngelo, akik azt tanítják, hogy nincs végső megoldás. De ez egy pokoli hazugság. Ez nem igaz. Mi mindannyian egy faj vagyunk, Isten uralma alatt, és mindannyian egyformán üdvözülhetünk az Úr Jézus Krisztusban. Az ő képmásához vagyunk hasonlók. Ez egyesít minket. De természetesen, ha megszüntetjük ezt az igazságot, mindannyian romlásba kerülünk. Következő kérdés, hogy ki tudja irányítani pontosan a mi bolygónk végső sorsát? Isten! Nos, a valóság az, hogy a bolygónknak nem azért nincs még vége, mert mi nem pusztítottuk még el. A bolygónknak azért nincs még vége, mert Isten még nem végzett vele. Ez ilyen egyszerű. Az, ahogy 1 Mózes 8-ból idéztem, vetés és aratás, hideg és meleg, tél és nyár, nappal és éjszaka nem szűnnek meg, amíg a föld föld marad. Isten kezében van ez. Következő kérdés, ki mondja meg, mikor kezdődik az élet? Isten. Ő alkotta meg, ő szerezte, és azt mondta a Teremtés könyvében, hogy az általam alkotott életet ne vegyétek el. Számon fogok kérni minden életet. Ezt mondja.
De ami azt illeti, hogy termékeny legyél, sokasodjál és töltsd be a földet, azt jelenti, hogy az élet alkotói, táplálói és bajnokai legyünk, ne pedig annak elpusztítói. Folytathatnám, és nem meglepő az a mód, ahogy ezen dolgok által az emberek büszkeségükben Istennel versengenek. Valóságban az, hogy például minden erőnket közösen alkalmazzuk oktatási rendszereinkben, intézményeinkben, egészségügyi rendszerünkben, megpróbálva biztosítani magunkat ezekben a lázadásokban. Akárcsak a bábeliek megpróbáltak egy várost építeni, hogy biztosítsák magukat a lázadásokban. Például hogyan viselkedjünk szexuálisan a szexuális egészségügyi klinikák miatt? Ami csak egy technológia, egy vállalkozás, hogy lehet az, hogy hazudnak a nemi identitásról és arról, hogy te olyan nemű vagy, amilyennek gondolod magadat a fejedben. Mindez az oktatási rendszer következménye, amely a fiatalokat oktatja. Napjaink rendszerei és hatalmai bebiztosítják magukat egy Isten elleni lázadásban. És ez volt Bábel bűne. A Róma 1-ben olvashatjuk, hogy inkább a teremtményt imádták, vagy imádjuk és szolgáljuk a teremtő helyett, aki örökké áldott, és igyekszünk magunkat a helyébe tenni. Ezért Pál ezután a szexualitás példáját használja, mert azt mondja, hogy azon a területen abban át akarják írni Isten törvényeit, Isten szabályait, Isten teremtési megbízatását. Tehát ez az egész Biblia tanítása, és ez támpont arra nézve is, hogy Babilon, mindegyik Babilon miért tűri el a sok Istent. Minden Babilon nagyon pluralista. Szinte demokratikus. Mindegy nekik, hogy muszlimok, mindegy, hogy hinduk, mindegy, hogy ateisták-e az emberek, mindegy, hogy milyen filozófia, milyen ideológia. Csak egyetlen ideológia nem tud megállni előttük. Ez pedig a hit az egy igaz, élő Istenben, mennek és földnek teremtőjében. Ezt nem bírják elviselni, mert a problémájuk vele van, az élő Istennel. Ez megmagyarázza neked, hogy miért van az ellenségeskedés olyan kifejezetten Isten ellen. És sajnos néha még a gyülekezeteken belül is, anélkül, hogy tudnák, Istennel szemben, mint teremtővel szemben. Ilyen napokban élünk. Amikor ezeket a dolgokat megtudjuk Bábelről, azt mondjuk, hát ez eléggé aktuális a mi napjainkra nézve is. Hadd említsek néhány dolgot a Jelenések könyvéből. A Jelenések könyvében azt találjuk, hogy a babiloni dolog egy nagy démoni erősség. Démonok lakóhelye, Babilon. Úgy van említve, mint egy démonikus erődítmény, amely beszivárog a földi hatalmi rendszerekbe, hogy Isten ellen fordítsa őket. És ez a korszakok nagy csatája, mely itt a Jelenések könyvében csúcsosodik ki. Két dolgot látunk róla. Ezeket az emberi hatalmakat, struktúrákat, társadalmakat és kultúrákat két dologra veszi rá, különösen Isten népe ellen. Tehát megvan az alapstruktúra Bábelben. Most megkérdezed, hogy mi az első számú, amit Isten népével tesz Babilon? Az, hogy üldözi. Részeg Jézus vértanúinak vérétől. Üldözi őket. Mi most nagyon szerencsések vagyunk a nyugati országokban, hogy nincsenek mártírjaink, mint amilyenek voltak sokan, sok társadalomban az idők során, beleértve Dániel Babilonját is. De elmondom, hogy mi az, ami viszont van. Az ellenségeskedésnek ugyanaz a gyökere kezd újra feltámadni és felerősödni napjainkban. És tudom, hogy ebben az országban sok példa van arra, amit kirekesztési kultúrának nevezhetünk. Sok példa van ebben az országban arra, hogy az emberek elveszítik a lehetőségeiket, talán még a karrierjüket is, sőt, talán még nagyobb ellenségeskedéssel néznek szembe,
Jézus Krisztus megvallása vagy keresztény hitük nyilvános tanúságtétele miatt. Erről beszélt Jézus a Máté 5-ben, amikor azt mondta, hogy számítsunk arra, hogy szidalmazni és üldözni fognak minket. Mikor az emberek dühösen undorodnak tőled, azt mondják, hogy nem vagy normális, hogy homofób vagy gyűlölködő, ilyesmit mondanak. Halljuk ezeket a sértéseket, de ez nem igaz. Ez nagy probléma az én országomban is. Amikor az emberek gonoszul beszélnek ellened, Jézus miatt, ez az ellenségeskedésnek ugyanaz a gyökere. Ennek a világnak a babiloniai nem fogják eltűrni az egy igaz és élő Istenről szóló bizonyságtételt. Ez a helyzet nagyon rossz az én országomban is. Hivatkozhatnék a törvényekre, amelyeket a közelmúltban erőltettek át, például Victoria államban, Melbourne városában, és Victoria állam, ami második legnépesebb államunk. Tehát ebben az államban és városban láthatod, hogy van olyan jogszabály, amelyet elfogadtak, és ennek a szó szerinti következménye az, hogyha te szülő vagy, és hazajön a gyermeked az iskolából, ahol már mindent megtanítottak neki, a nem változtatási elméletről, és hazajön is azt mondja a gyermeket, hogy apukám, anyukám, én nem hiszem, hogy fiú vagyok, vagy lány vagyok, hanem ez vagy amaz akarok lenni. És a szülők azt mondják, hogy nos, mi lenne, ha nem mindjárt ma cselekednél, hanem mit szólnál, ha várnánk egy kicsit, és majd meglátjuk. Mert valószínűleg ez a gondolat el fog múlni. Ezen egyszerű cselekedet miatt, és nem ámítok, ez Victoria államban jogilag legalizálva van, akár 10 év börtönt is kaphatsz. Ez az a fajta ellenségeskedés, az ellenségeskedés gyökere, ami kezd kialakulni az én hazámban. Ez az a fajta ellenségeskedés, amit Kanadában lehet látni. Ez az az ellenségeskedés, amit Kaliforniában láthatsz. Ez az a fajta ellenségeskedés, amely egyre jobban megtámadja a nyugati nemzeteket. De Babilon nem csak üldözi Isten népét, hanem elcsábítja őket, és számon tartja a föld lakóit, és családbarát okokból nem is részletezem tovább, de a Jelenések könyve 17.2-ben azt mondja, hogy az ő paráznaságának borával megrészegettek a föld lakosai, amely alapvetően a luxus, a csillogás, a gazdagság, kényelmes élet, a bűn, a szexuális kísértések, a perverzió, money, pénz, gazdasági jólét, népszerűség, hírnév, gyors autók, finom parfümök, nagy hajók, TV, Hollywood, YouTube. A világ tele van kenyérrel és cirkusszal. Az amerikai álom a jó élet. És Babilon azt mondja, én tudok neked kínálni valamit. Nagy a kínálatom. Csak innod kell ebből az italból, ebből a borból. Persze mi történik, ha túl sokat iszol? Elalszol. Lelki álomba fogsz merülni. Ez korunk lelki csapása. Tudatában vagyunk az üldöztetésnek, de nem vagyunk tudatában annak, hogy a szívünkben a különböző dolgok iránti szeretet háborúja dúl. A múló világ szeretete és minden, amit felkínál, és a kísértés, hogy kompromisszumot kössünk azért, hogy ezt megszerezzük, és inkább feladjuk a következő világ iránti szeretetünket, Isten királysága iránti szeretetünket. Ahogy Jézus mondta a laodiceai gyülekezetnek, azt mondott, hogy gazdag vagyok, meggazdagodtam, semmiben nincs hiányom. Valószínűleg boldogok voltak a jólétben, de ez csalást okozott a szívükben. Azt mondja, nem veszed észre, hogy nyomorult vagy szánalmas, szegény, vak és mezítelen. Nem veszed észre, hogy egy lelki zűrzavarban vagy, egy összevisszaságban. Nem látod ezt a saját kényelmed és jóléted miatt. Szívünkben ez a háború dúl a különböző szeretetek között. Ennek egyik legnagyobb bizonyítéka napjainkban az, úgy gondolom, hogy sokan közülünk
Néha jobban aggódunk Babilon megmentéséért, mint a lelkek megmentéséért. Jobban aggódunk amiatt, hogy elveszítjük a kultúránk jó dolgait, amelyeket oly régóta élvezünk, mint fele barátaink lelki állapotáért. Jobban aggódunk amiatt, hogy olyan emberekkel éljünk együtt, akik ugyanazt hiszik, mint mi, politikailag, és kevésbé aggódunk amiatt, hogy eljusson hozzájuk az evangélium. Sok minden történik napjainkban, amikor a szeretetnek ez a háborúja zajlik, hogy mit szeretünk jobban. Miért fogsz síkra szállni? Babilonért, és amit kínál, vagy a nagy királyért? Babilon felemelkedőben van. Itt van a modern nyugaton. Ezért felmerül a kérdés, hogyan fogunk élni? Mit fogunk tenni? Sok olyan hozzáállás van, amely azt mondja, hogy minden egyre rosszabb, minden szétesik, és emiatt kiáltozunk, lehet, hogy így lesz, de az nem elég jó ahhoz, hogy megállítsuk. Valamit tennünk kell ellene. Tudnunk kell, hogyan éljünk. És annyira jó, hogy van példánk ebben a tekintetben. Hogy van kire nézzünk. Dániel. Egy ember, aki az ókori Babilonban élt, egy olyan társadalomban, amely meglepően hasonlított a miénkhez. Az a Babilon is büszke volt, lázadó volt, versengett Istennel. Ez benne van abban, ahogy Isten bánt Nabukodonozorral. És üldözi Isten népét, úgy értem, hogy például Dániel az oroszlánok barlangjában kötött ki. És megpróbálta elcsábítani őt egy jó élettel, ez a Babilon. És Dániel megmutatja nekünk, hogyan kell eligazodni az egészben. Annyi mindent meglátunk ebből Dániel első napjait olvasva, hogy hogyan töltötte ott az első napjait. Dániel első napja egy válság összefüggésében mutatkozik be nekünk, amely az, hogy Isten népét, Isten nemzetét Babilon belseje elnyelte. Babilon jött és eltörölte Júdát, és a nép maradékát, akik már nem Isten társaságában éltek, hanem egy babiloni társadalomban éltek, miután elhurcolták őket. Ennek azonban nem kellett volna megtörténnie, mivel ők Isten választott népe voltak. Különlegesek, az élő Isten keze védte őket oly sok évszázadon át. Kiszabadította őket Egyiptom földéből, átvitte őket a veres tengeren, megőrizte őket a pusztában, megvédte őket a csatában, győzelmeket adott nekik az esélyeikkel szemben. És féltek ettől a parányi néptől, mert ők bizonyságot tettek a nemzeteknek arról, hogy kicsoda Isten, és milyen Isten ő. És így létezésük döntő fontosságúnak tűnt a világrend számára. Ők voltak az élő Isten népe. És ott volt a templom, a szövetség ládája, amelyet nem érinthetett meg senki. Aki megérintette, meghalt. Az ilyen népek, mint ez, nem buknak el. Mai világunkra alkalmazva azt mondhatnám, hogy a vók pogányság nem fogja megverni a kereszténységet. És ez igaz mindaddig, amíg meg nem történik, hogy Babilon győz. De ennek nem kellett volna megtörténnie. És Dánielnek hirtelen a babiloni kultúrában kell eligazodnia egy Isten ellenes rendszerben. És teljesen egyedül van néhány barátjával. De a lényeg az, hogy Isten hagyja, hogy ez megtörténjen. Azt mondja az ige, hogy Isten Nabukodonozor kezébe adta Jojákimot, Júda királyát. Isten házának edényeivel együtt. Más szavakkal bementek oda, és elvitték mindezeket, és nem történt ez rosszul. Hogyan tud feltámadni Babilon egy keresztény nemzetben? Hogyan tudnak a gyülekezetek kudarcot vallani egy Isten ellenes kultúrában? Hogyan tudják az Isten ellenes intézmények meggyőzni a gyülekezeteket? Hogy juthatnak el ilyen rossz dolgokig? Sőt, még rosszabbig. Tudjátok, Dánielnek a hite valóban nagyon próbára tétetett, mert a zsidó hit
szerint ennek nem lett volna szabad megtörténnie. Egy kérdést akarok feltenni. Mennyire kötődik a mi hitünk ahhoz, hogy ennek nem lenne szabad megtörténnie? Mennyire a hitünk valójában Babilon kiáltása, amely azt mondja, vigasztalás, békesség, jólét, semmi nehézség, jó élet. Mennyire része ez a mi hitünknek? Ha része, akkor hol tanultad ezt? Mondom, nem az Új Szövetségben. És ezt óvatosan mondom, az Új Szövetség valójában azt tanítja, hogy szembe kell néznünk egy világgal, merről azt mondja Jézus, hogy ebben a világban nyomorúságotok lesz. És azt is mondja, hogy ha ez a világ gyűlölt titeket, emlékezzetek rá, hogy engem gyűlöltek előbb. Jézus megígéri, hogy nem lesz könnyű. Pál azt mondja Timóteusnak, hogy mindazok, akik istenfélő életet akarnak élni, üldöztetést fognak szenvedni. Nem keményen hangzik ez? Vagy mindezek egy próba a számunkra, hogy mennyit szenvedünk? Mennyit szenvedünk el? És Dániel elismeri, hogy Isten néha megengedi a bajokat azért, mert neki egy magasabb és egy jobb terve és célja van. Ez nagy vigasztalás. Amit Dániel tesz, az, hogy megvallja Isten szuverenitását mindenben. De ha hiszel Isten minden hatóságában, akkor nem kell mentegetned az ön jellemét, és mikor minden szétesni látszik, is azt mondhatod, minden rendben van, mert Isten irányít. És tudod, mit jelent az, hogy Isten irányít? Azt jelenti, hogy a gonoszság soha nem szolgálja a gonosz céljait. Isten szuverenitása azt jelenti, hogy ez lehetetlen. Minden, beleértve gonoszt is, Isten jó és tökéletes céljait szolgálja.